Felé kelt fel a nap, nyújtózkodott meg a reggeli szél. Az apukám megkérdezte, vele tartok-e? Az ölébe ültem, kuckóztam ott egy kicsit. Kidörgöltem a szememből az álmot, és megcirógattam karjait, mintha fűnőtt volna rajta. Szerettem ezt játszani, és ujjaimmal lépkedni, és a mezőn sétálni. Hova mész? Kérdeztem tőle, és azt válaszolta, sátrat építeni. Az apukámról, ahogy sátrat épít, hova építse sátrat, susogta a szél. A dombtetőre, ahonnan látszanak a távoli hegyek, milyen legyen a sátor, tágas, hogy elférjen benne az egész család. Miből legyen? Fából és vászonból, legyen inkább domboltóból, és hogy örökre biztosan álljon erdőből, ahogy a hegyek a távolban, legyen meséből.